Sziasztok! Ebben a videóban a fémfúrásról, a fém csigafúrókról lesz szó. Először is megnézzük, hogy milyen feladathoz milyen anyagú és kialakítású csigafúrót érdemes választani, majd pedig azt is pontokba szedve végignézzük, hogy miket érdemes betartani ahhoz, hogy a fúróink a lehető leghosszabb élettartamúak legyenek, a legkisebb eséllyel törjenek el, illetve az élük is a leghosszabb ideig megmaradjon, ne kopjon el néhány fúrás után. Tartsatok velem! Az enyémhez hasonló ilyen otthoni barkács műhelyekben a leggyakoribb fúróméretek mondjuk az 1-től 13 mm-es átmérőig, már csak azért is, mert a kézi és az egyszerűbb, kisebb méretű oszlopos fúrógépeknek a tokmánya is 13 mm-ig tud fúrószárakat befogadni, meg hát azért is, mert azért általában egy barkács felhasználás során a leggyakrabban nem szükségesek ennél nagyobb furatok készítése. Ha igen, arra inkább az ilyen mágnestalpas gépek és az azokhoz való koronafúrók az ideálisak. Ebben a mai videóban ezekkel a kisebb méretig, 13 mm-ig tartó fúróméretekkel fogunk foglalkozni. Ebben a mérettartományban a leggyakoribb ez a úgymond normál fúró, vagy igazi szakmai néven csigafúró, az, amit használni szokás. Ezeket fogjuk ebben a videóban megnézni. Először is megnézzük azt, hogy az ilyen csigafúrókból milyen fajták, milyen anyagminőségű és kiképzésűek vannak. Nem mindegy, hogy milyen anyagút veszünk. Hát ugye a videó címében azt ígértem, hogy 8+1 tippet fogok nektek mondani. Hát a legelső tipp, hogy érdemes a felhasználási körülményeteknek megfelelő minőségű és kialakítású fúrószárakat választani. Mert elmondom először gyorsan, hogy milyen fajták vannak. A legegyszerűbb és legolcsóbb típus ez a HSS R, amik jellemzően ilyen feketék, erről fel lehet ismerni. Ez egyszerű, gyors acélból van, ami nyilván a szokványos szerkezeti acéloknál, mint egy zárt szelvény vagy egyébek, amivel dolgozunk, annál egy keményebb anyag, de hát igazából ez nem egy edzett anyag, és semmilyen bevonattal és igazából ötvöző anyaggal sem rendelkezik, és ráadásul az előállítás során köszörülve sincsen a felülete, ezért egyrészt ez az anyagából adódóan nem nagyon kopásálló, barkács célra, nagyon sok furat elkészítésére alkalmas, hogyha betartjuk azokat a szabályokat, amiket majd a következő pontokban ismertetni fogok, de azért ipari felhasználásra ezek nem nagyon alkalmasak, egyrészt az anyag minőségük miatt, másrészt azért sem, mert mivel nem köszörültek, ezért nem tökéletesen pontos az átmérőjük sem, tehát ott, ahol egy ipari felhasználás során nagyon pontos átmérőre van szükség, ott ezek nem feltétlenül alkalmasak, és a hegyük, az élkiképzésük sem igazán finom, nincsen szépen megköszörülve, ezért a vágó éle sem tökéletes, de otthoni barkács felhasználásra tulajdonképpen ez megfelel, főleg azért, mert az ára viszont nagyon kedvező. A következő kategória, nekem ilyen nincs itthon, a HSS-G jelű fúrók, amelyek anyagokban megegyeznek ezekkel a feketékkel, tehát HSS gyors acélból vannak, de jellemzően arról lehet őket felismerni, hogy nem ilyen feketék, hanem szép csillogó ezüst színűek, ugyanis ezeknek a felületük, az élük is és a palástjuk is köszörült, tehát egyrészt az élük a kiképzésénél fogva ugye élesebb, jobban forgácsolja az anyagot, másrészt pedig az átmérőjük is pontosabb, tehát ez ilyen pontosabb átmérőjű furatok készítésére alkalmasabb, és mivel jobb az éle, valamivel jobban is fúr, az ára valamivel magasabb, hiszen az előállítása valamivel munkaigényesebb, mint ezeknek a feketéknek. Hogyha igényes barkácsoló vagy, akkor nyugodtan vehetsz ilyet is, valamivel drágább, de igazából pontosabb és jobb furatokat lehet vele készíteni. A következő kategória, ami szintén nincs nálam itthon, az a titánium bevonatú
fúró, ezek még mindig gyors acélból készülnek, ötvözetlen anyagból, de egy nagyon vékony titán réteget gőzölnek rá a fúrónak a külső felületére, és ez egy jelentősen keményebb anyag, mint maga a gyors acél, így tulajdonképpen ezek már korlátozott mértékben nem csak különböző acélok, szerkezeti acélok és annál puhább anyagok, mint alumínium, fa és egyebek fúrására alkalmasak, hanem ezek már akár rozsdamentes acél fúrására is alkalmasak a titánbe vonatú fúrok. A rozsdamentes acél egy jóval keményebb anyag, mint a sima szerkezeti acél, de hát én igazából nem ajánlom ezeket a titánbe vonatú fúrókat, mert egyrészt ezek már azért drágábbak, mint a sima gyorsacél fúrók, de annyira vékony rajtuk az a rágőzölt bevonat, hogy az viszonylag hamar le fog kopni, hogyha keményebb anyagokat fúrsz vele, és akkor onnantól kezdve meg csak egy sima gyorsacél fúród lesz, amint a vágóéléről lekopott a titánbevonat. Tehát nem igazán tartós, hogyha otthoni célra jól lehet, hogyha néhány furatot kell készítened rozsdamentes acélba, de hogyha nagyobb mennyiségű furat kell, főleg ipari felhasználás során, akkor viszont jól jön már a negyedik kategória, ami pedig ez a kobaltos ötvözetű anyagból készült fúró. Ez azért ilyen sárgás, nem azért, mert hogy a külsejére egy bevonat van készítve, hanem ez a teljes anyagában ilyen színű. Ugyanis ez 5% kobaltot tartalmaz, ettől ennek az anyaga sokkal keményebb, ezáltal sokkal tartósabb is lesz. Ez már nagy mennyiségű rozsdamentes acélban való furat elkészítésére is alkalmas, mivel nem fog az éle egykönnyen elkopni, hiszen anyagában, a teljes anyagában sokkal keményebb. Az igaz, hogy egy kicsit ridegebb, és ezért figyelni kell arra, hogy ne törjön el, de a következő pontok során arra is ki fogunk térni, hogy hogyan tudunk arra ügyelni, hogy a fúró ne törjön el, illetve hogy a hegye tartós maradjon. Most ez volt az első pontunk, hogy a megfelelő anyagú fúrót kell választani a megfelelő célra, hogyha otthon barkácsolsz, akkor végül is kevés furat elkészítéséhez ez a sima fekete HSS R megfelelhet, hogyha nagyobb pontosságra van szükség, akkor a HSSG köszörült ezüstszínű fúrók jobb választás, hogyha nagyon kevés keményebb anyagot is kell fúrnod, mint a rozsdamentes acél, vagy például az öntött vas, akkor jó lehet egy gyors acél, de titán bevonatú fúrószár, és hogyha viszont nagyon hosszú távra tervezel, illetve nagyobb mennyiségben kell esetleg keményebb anyagokat is fúrni, akkor érdemes egy ilyen kobaltos ötvözetet választani. Nyilván ez jelentősen drágább is, mint a többi, de egyrészt ezek nagyon pontos fúrást tesznek lehetővé, és az anyag keménysége miatt ugye nagyon sok furat elkészítésére alkalmasak, anélkül, hogy a hegye kimenne. Ez egyébként egy ilyen grafit márkájú. Ez az árérték arányban egy nagyon jó választás, mert az ára ahhoz képest, hogy milyen tulajdonságokkal rendelkezik, és majd mindjárt közelről is mutatom, hogy milyen nagyon szép és precíz köszörülésű, mégis viszonylag alacsony. A más márkákból az ilyen tulajdonságú ekkora készleteket jellemzően azért ennél többért lehet megvenni, hogyha érdekel, akkor ennek a készletnek a linkjét berakom a videó leírásába. Most nézd meg, mennyire precíz a köszörülése, és ott a hegyénél és úgy van kiképezve, hogy nagyon könnyen el tudja kezdeni a fúrást, igazából még akár pontozás vagy előfúrás nélkül is el tudja indítani a furatot, és nem fog elmászni. Ez sem mindegy egy fúrónál. Ha most nézd meg ezeknek a hegy és élkiképzését, hát ez egy nagyon más kategória ezzel összehasonlítva. Úgyhogy na, hát nem mindegy, itt megint érvényes az, hogy ugye hát egy jobb eszközzel jobban lehet dolgozni, de hát nyilván ennek az ára is jelentősen magasabb. A következő tipp az, hogy ahhoz, hogy a fúró élettartama hosszú legyen, ahhoz a megfelelő
fúrási fordulatszámot kell kiválasztani. Ez leginkább a fúrandó anyag keménységétől függ, hogy mi a megfelelő fordulatszám. Minél puhább egy anyag, annál magasabb fordulatszámmal lehet fúrni, és minél keményebb egy anyag, annál alacsonyabb fordulatszámot kell választani. Egy kicsit bonyolítja a dolgot a fa és műanyag fúrásánál, hogy azok ugyan puhák, de nagy fordulaton képesek megégni, illetve a műanyag megolvadni, ezért ott ennek megfelelően kell a fordulatszámot megválasztani, de ez a videó igazából a fémek fúrására vonatkozik, és ebben az esetben igazából az anyagkeménységgel van csak összefüggésbe a fordulatszám kiválasztása. Ez jellemzően azt jelenti, hogy mondjuk ezeknél a járatos méreteknél, csak hogy néhány példát mondjuk egy 5 mm-es fúróval egy sima szerkezeti acélt, mondjuk ilyen 5-600-as fordulatszámmal nyugodtan fúrhatsz, de ugyanezt a szerkezeti acélt a 13 mm-es fúróval inkább már csak egy ilyen 300 körüli fordulatszámmal érdemes fúrni, hogyha viszont már rozsdamentes acélt fúrsz, ami ugye, ahogy már megbeszéltük, a sima szerkezeti acélnál jóval keményebb anyag, ott már mondjuk az 5 mm-nél egy 3-400-as fordulatszám, és a 13 mm-es átmérőnél pedig 100-200 körüli fordulatszám lehet az ideális ahhoz, hogy ne melegedjen túl a fúró, ugyanis a fordulatszám egyrészt a forgácsolási sebesség miatt számít, tehát hogy a vágóél, ahogy forog körbe, ugye megfelelő sebességgel tudjon forgácsolni. Ez azonban azzal is összefügg, hogy minél magasabb sebességgel forog a fúró, annál inkább melegedni fog, és hogyha túlmelegszik, akkor kilágyul az éle, és nagyon hamar el fog kopni, tehát ezért nem szabad túl magas fordulatszámot választani, mert akkor túlmelegszik a fúróhegy, és kimegy az éle. A túl alacsony fordulatszám sem előnyös, tehát például mondjuk visszatérve az 5 mm-es, ez egy viszonylag vékony fúróhoz, ezzel, hogyha 2-300-as fordulaton próbálsz meg fúrni, hogy csak egy példát mondjak, akkor ez a túl alacsony fordulatszám előidézheti azt, hogy megakad a furatban a fúró, és eltörhet ennek hatására. Tehát igazából a túl alacsony sebesség sem ideális, de a túl magas sem, mert attól pedig ugye, ahogy mondtam, túlmelegszik, és kimegy a fúró hegye. Erre lehet találni a neten táblázatokat, ahol átmérő és fordulatszám arányát nagyon jól megmutatják, érdemes egy ilyet keresni, kinyomtatni, és akkor az alapján beállítani a fordulatszámot, hogyha olyan géped van, mint ez az oszlopos, ennek fokozatmentesen lehet állítani a fordulatszámát, hogyha ennél egyszerűbb géped van, esetleg aminek itt az égszíj tárcsákon az égszíj átrakásával lehet állítani, akkor is azok közül érdemes az ideálishoz a legközelebbi fordulatszámot választani az adott fúró átmérőhöz. Hogyha pedig kézi fúrógéped van, akkor azokon is a komolyabbakon állítható a fordulatszám, hogyha viszont nem, akkor viszont érdemes megpróbálni kézzel a nyomógomb megfelelő beállításával szabályozni a fordulatszámot. És hát az átkozott túlmelegedést, amit már az előbb említettem, amitől ugye, hogyha túlmelegszik, megkékül a fúró hegye, mert túl nagy fordulatszámot használtál, akkor sokkal könnyebben elkopik utána, mert kilágyul az anyag. Ezt még egy módon lehet elkerülni, még egy módon lehet megelőzni, és ez a fúró olajnak a használata. A legegyszerűbb, hogyha veszel egy ilyen fúró vágó üregelő sprét, ez egyfajta olaj, ami hogyha a fúrás során néhány másodpercenként belefújsz a furatba, akkor ez egyrészt keni a fúrás során a fúrónak a hegyét, megakadályozza vagy csökkenti ezáltal a kopást, másrészt azáltal, hogy a fúróolajban lévő, vagy hát ebben a sprayben lévő oldószer elpárolog, meg maga az olaj is elvezeti a hőt, ezáltal segít abban, hogy ne melegedjen túl a fúrónak a hegye, szóval a fúróolaj alkalmazása az mindenképpen ajánlott, főleg, hogyha néhány milliméternél vastagabb anyagokat, néhány milliméternél mélyebb furatokat akarsz készíteni. A negyedik pontunk a fúró megfelelő tartása. Ahogy az előbb mondtam már, ugye a
hegynek a idő előtti elkopása mellett a fúrónak a törése az, ami még veszélyezteti a csigafúróinkat. Ehhez ugye a túl alacsony fúrási fordulatszám is hozzájárulhat, de az is, hogyha nem megfelelő szögben, nem állandó szögben tartjuk a munkadarabhoz képest a fúrót. Ez egy ilyen oszlopos gépnél ugye nem jelenthet problémát, hiszen ez teljesen vagy merőleges, vagy éppenséggel ugye ennek is elfordítható ez a munkafelülete, de a lényeg az, hogy mindig ugyanabban a szögben fogja tartani fixen a munkadarabot a csigafúróhoz képest, és így az nem fog megszorulni, de egy kézi fúrógép esetében ott viszont már problémát okozhat, hogy a fúrás közben esetleg valamennyit elmozdul. Ugye nem fixen tartod a kezeddel a fúrógépet, hanem egy picit az tud dülöngélni, elmozdulni, és ha ez az elmozdulás túl nagy, akkor a fúró maga meg tud feszülni a már bizonyos mértékig elkészített furatban, belefeszül, és ott megakad, és akkor nagyon könnyen el fog törni. Tehát, hogyha nem ilyen fix oszlopos fúrógépet, hanem kézi fúrógépet használsz, akkor és főleg vékonyabb, mondjuk 10 mm alatti csigafúrókat, akkor nagyon oda kell figyelni arra, hogy egyenletesen, nem dülöngélve, mindig függőlegesen, illetve mindig ugyanabban a szögben, elmozdulás nélkül kell tartani a gépet, különben belefeszülhet a furatba a fúrószer és eltörhet. Az 5. tippem az előfúrás. A furatok minősége és a fúrók élettartama szempontjából is előnyös, hogyha mondjuk 7-8 mm-es furatátmérő fölött már egy valamivel kisebb fúróval előfúrsz, nem pedig egyből azzal a végleges mérettel készíted el a furatot. Ez annyit jelent, hogy ha mondjuk egy 10 mm-es furatot szeretnél csinálni, akkor egy ilyen 6-os vagy 7-essel érdemes először előfúrni. Ez minél vékonyabb átmérő, annál pontosabban lehet ráadásul a furat középpontját is elhelyezni, és utána ez már megvezeti a nagyobb fúrót, annak ráadásul nem kell a teljes vágóél szélességben dolgoznia, majd így kevésbé is melegszik túl, és egyrészt pontosabban is ott lesz, a furat minősége is jobb lesz, és a túlmelegedést is el lehet kerülni. Szóval 7-8 mm-es átmérő fölött érdemes egy néhány milliméterrel kisebb fúróval előfúrni. A 6. tippem a megfelelő előtolás. Ez magyarul annyit jelent, hogy az az erő, amilyen erősen nyomod a fúrót, miközben az a megfelelően beállított fordulatszámmal forog. Az ilyen oszlopos gépeken ugye ennek a tokmány függőleges mozgatására szolgáló karnak a nyomás erősségével lehet szabályozni, hogy ezt milyen erősen nyomod lefelé, a kézi fúrógépeknél pedig nyilván, hogy a kezeddel milyen erősen nyomod lefelé a fúrót. Általánosságban azt lehet mondani, legegyszerűbben anélkül, hogy mindenféle newtonokba és zsúlokba és egyebekbe akarnánk belemenni, hogy amikor szépen ilyen spirális, csigavonal alakú forgácsot készít a fúró, akkor a fordulatszám és az előtolásnak az erőssége, a nyomásnak az erőssége is megfelelő, tehát érdemes erre törekedni, hogy ilyen szépen kanyarodó, egyben lévő forgácsot készítsél a fúróval, olyan erősen kell nyomni, hogy lehetőleg a fúrás közben ilyen jöjjön létre. Ez egyébként azt is mutatja, hogy a fúrónak az éle megfelelő, hogyha bármilyen erősen is, bárhogy próbálod váltogatni az előtorás erősségét, mindenképpen csak ilyen finom, porszerű forgácsot képez a fúró, az általában arra utal, hogy már nem jó az éle, el van kopva az éle, olyankor nem nagyon érdemes erőltetni tovább, mert igazából csak égetni fogja, nagy hőt fog termelni, és égetni fogja magát is, meg a munkadarabot is. Olyankor vagy érdemes lecserélni a fúrót, vagy megpróbálni megélezni, hogyha van egy olyan kettős köszörűd, mint amilyen nekem például a grafit, azzal már eredményesen lehet próbálkozni. Az ilyen egyszerűbb, nem túl drága, fekete HSS fúrókban nagy kárt nem is tudsz tenni, hogyha egy ilyen nagyobb átmérőjűn gyakorolsz, és kézből is tulajdonképpen egy életlen fúrót sokkal jobbá lehet tenni,
azáltal, hogyha kézzel megköszörülöd. Nyilván ahhoz, hogy az ember igazán jól tudjon kézből fúrót köszörülni, ahhoz nagyon sok gyakorlat kell, de az biztos, hogy egy teljesen életlen fúrót nagyon könnyen jobbá lehet tenni már egy kis gyakorlattal is. A 7. pontunk a forgács eltávolítása. Ez azt jelenti, hogy ha néhány milliméternél vastagabb anyagokat fúrsz, tehát ennél mélyebb furatokat készítesz, akkor néhány milliméternyi előrehaladásonként érdemes a furatból felhúzni, visszahúzni a fúrót, hogy az esetlegesen a furat alján, illetve a fúró mellett felhalmozódó forgács ki tudjon jönni, el tudjon távozni, ugyanis, hogyha előfordulhat olyan szituáció, hogy a forgács nagyon összegyűlik, összeáll a furatnak az aljába, illetve a fúró mellett, és emiatt a fúró megszorul, akkor szintén eltörhet, úgyhogy érdemes a mélyebb furatok készítése során néhány milliméterenként kihúzni a fúrót, hogy a forgács ki tudjon jönni. A 8. tippen pedig a megfelelő minőségű fúrás és a fúró élettartamának a meghosszabbítása szempontjából a munkadarab megfelelő rögzítése. Erre egy ilyen oszlopos gépnél egy gépsatú a legmegfelelőbb, ami most ugyan nálam nincsen rögzítve, de itt ennek a munkaasztalnak is vannak ilyen hosszanti nyílásai, meg a gépsatúnak is, és ezt a kettőt ezeken keresztül egymáshoz lehet rögzíteni, a gépsatúnak az állását beállítani és csavarokkal lerögzíteni, és magával a gépsatúba pedig teljesen fixen lehet rögzíteni a munkadarabot. Hogyha kézifúróval dolgozol, akkor pedig mondjuk a munkaasztalra felszerelt kézisatúba lehet rögzíteni a munkadarabot. A munkadarab rögzítése azért nagyon fontos, mert hogyha munka közben, fúrás közben a munkadarab nem fixen áll, hanem elmozdul, akkor az is okozhatja a fúrónak a törését, illetve még azt is, hogy a fúró vágóéleinek itt a külső sarkai, hogyha így elkezdi rángatni az anyagot, azok nagyobb terhelésnek lesznek kitéve, és itt a külső sarkai letörhetnek, vagy erősebben lekophatnak, és akkor onnantól kezdve a fúró pedig a furat szélét elkezdi nem szépen megmunkálni. Szóval a lényeg, hogy legyen stabilan rögzítve a fúró és a munkadarab egymáshoz képest, vagy hogyha kézi fúrógépet használsz, akkor legalább a munkadarab legyen fixen rögzítve, hogy ne tudjon fúrás közben elmozdulni. Már csak azért nem csak azért, mert tönkremehet tőle a fúró, hanem azért is, mert egy elszabadult munkadarab, amit körbeforgat a fúró, az balesetveszélyes is lehet, a kezedet, a lábadat vagy bármit megüthet, úgyhogy még ilyen szempontból is fontos ezt a tippet betartani. A 8+1. tippen pedig a pontozó használata, amivel elkerülhetjük azt, hogy a sima vason elkezdeni tángálódni a fúró a legelején, amikor még nem kezdte meg a furatot. Egy pontozóval, hogyha beleütünk az anyagba egy ilyen pöttyöt, akkor ott a fúró hegye abba bele fog illeszkedni, és így a furatunk pontosan ott lesz, ahol szeretnénk, nem pedig egy néhány milliméteres körön belül, ahol meg tudja kezdeni az anyagot, ott fogja elkezdeni, hanem pont ott, ahol akarjuk. Ez egy nagyon egyszerű szerszám, mindig érdemes használni, mert akkor a furatunk oda kerül, ahova kell. No, erről ennyit, remélem, hogy tudtam hasznos tanácsokat adni ebben a mai videóban is. Ennek a kobaltos készletnek a linkje a videó leírásában, egyébként a szerszámparadicsom.hu-tól van ez is, mint mostanában több új gépem is, náluk ezen kívül még ennél olcsóbb kategóriájú, egyszerűbb kivitelű csigafúró készletek is vannak, nézzétek meg, hogyha érdekel, vagy hogyha pont csigafúró vásárlás előtt álltok. Hogyha pedig hasznos volt ez a videó, akkor kérek egy lájkot, hogyha mobileszközön nézted, akkor hype-ot is nyomhatsz, és hogyha nem vagy még feliratkozva, akkor tedd meg, hiszen hasonló érdekes videók jönnek a jövőben is. Sziasztok!